És akkor engedjék meg, hogy bemutassam és köszöntsem Martó Jenő urat, a kiadó vezetőjét, és ő kíván szólni önökhöz. Köszönöm szépen. Szeretettel köszöntök én is mindenkit, és megköszönöm azt az alkalmat, hogy ehhez a gyönyörű kiállításhoz kapcsolódva idehozhattuk mi a könyveinket is, könyveinket megmutatni, hogy Albániáról egy olyan könyv született, ami nem túlságosan is dicsekvés kimondani azt, hogy Európában egyedülálló. Tehát jelenleg Európában egyetlen nyelven magyarul érhető el útikönyv, leszámít az angolt, németet, minden. Csak magyarul létezik az útikönyv. Most voltam a frankfurti könyvvásáron, és ott is tapasztaltam, hogy senki más nem merült belevágni ebbe, csak Tibor barátom, illetve hát mi mögé állva együtt csináltuk ezt. És én ott kezdeném még a Albániához való kötődésemet, hogy mint gyerek gyűjtöttem bélyeget, és albán bélyeg is a kezembe került, és akkor támadt föl bennem az érdeklődés, ami aztán egy kicsit alábbhunyt, de amikor a Tibor valamelyik könyvünkkel találkozott, és megkeresett engem, hogy csináljunk egy könyvet, akkor egy némi tipródás után azt mondtam, hogy ketten talán meg tudjuk együtt csinálni. Közösen, úgy, hogy a Tibor összes szakértelmével, ismeretével, nyelvtudásával, helyismeretével, fényképeivel, és nem utolsó sorban nem árt megemlíteni, hogy a pénzével is közösen raktuk össze a kiadó, illetve ő, hiszen ez valószínűleg Magyarországon azért nem tömegsikerre számon tartható kiadvány. De úgy gondolom, hogy azt a tudást mi is beleraktuk a kiadónk részére, ami a többi útikönyvünknél is szerepel, hogy minden más kiadónál részletesebb térképeket, illetve számtalan fényképet közlünk. Tehát mi jó 200-300 fotót bele szoktunk rakni a könyveinkbe, ebbe is beleraktunk közel 20 térképet, ami roppant nehéz volt, hiszen talán ebből az országból a legnehezebb beszerezni térképeket, alaptérképeket hozzá. Én úgy gondolom, hogy az az élmény együttes, amit a Tibor magának tudhat, illetve itt ebben a könyvben meg is osztotta az olvasókkal, illetve az a számtalan szép fotó, amit a körünkben jelenlévő földrajzos és egyéb utazó barátainknak is köszönhetünk, gazdagítja azt a tudást, amit az emberek talán nulláról elindulva megtapasztalhatnak erről az országról. Én azt hiszem, hogy sokan vagyunk úgy, itt a jelenlég között is, akik a nagykövet úr szavaival elsőként jutunk hozzá olyan albán hangélményhez, nyelvi élményhez, ami nem sűrűn adatik meg nekünk. És talán így a német úr közreműködésével olyan albán dalomokat is hallottunk, amit azért nem sűrűn játszanak ma magyar rádiókban sem. És ezúttal még végül megköszönném alpolgármester asszonynak is, ugyanakkor a házigazdának is, a Budapesti Művelődési Központnak, meg nagykövet úrnak, hogy megtisztelték könyvünket, illetve ezt a kiállítást ezzel a megjelenésükkel, és még egy apró mondat, hogy két dolgot szeretnék megmutatni, amely a kiadónk részéről újdonság, amelyen szépen egybegyűltünk, amely az egyik a nagyképes földrajzi világatlanszunk, amelynek a második kiadása most fog megjelenni november elején, és hát reméljük, hogy a karácsonyi piacnak egyik büszkesége lehet majd. Nagyon sok fotót közünk ebben is, tehát közel 600 színes fotó mutatja be az országleírások között a világot, Európát és a többi kontinenst is, természetesen Albániáról is beszélünk róla, van benne címe, zászló, gazdasági történelmi leírás, másik pedig egy Budapest úti könyvünk, amely egy különleges sorozathoz, egy gasztronómiai sorozathoz kapcsolódik, amikor is a sörök mentén járjuk a különböző sörfővárosokat. Prágával kezdtük, aztán Bécs következett, és most elég visszaérkeztünk haza ugye Magyarországról Budapestre. Köszönöm szépen, és akkor jó, bárkinek bármilyen kérdésre szívesen válaszolom, bele lehet nézni a könyvekbe, és gyönyörködjenek a kiállításban. Én is köszönöm, és engedjék meg, hogy mindannyiunk nevében szívből gratuláljak a könyv szerzőjének, Dienes Tibornak. Azt gondolom, valóban egy hiánypótló, és nagyon szép mű született, és természetesen Dienes István fotóművésznek, akinek gyönyörű képei illusztrálják ezt a könyvet, és amelyből a válogatás ott látható a galériánkban. Kérem, tekintsék meg a kiállítást, és fogadják el a meghívásunkat egy szerény vendéglátásra, egy pohár pezsgőre vagy üdítőre, ki, amelyiket választja. Érezzék jól magukat nálunk. Köszönöm szépen! Bocsáss meg egy kívánatot. Kösz szépen. Kezit csókolom, kezit csókolom. Én is kérnék egy
Én is mindig csak a nagykövet úrral akarnék élni. Persze. Szia! Csak tényleg nem hoztam meg. Családi közvetítőn keresztül. Nem tudom, meddig Mártáig, ahol voltam, de oda, amikor nem lehetett, akkor elengedtek, mostan meg nem jutunk jönni. Na most, hogyha adna egy címet, én is adok egyet, jó? És tavasz előtt hirdetik én is, majd elmegyünk. Ezt egy szervezet tagjuk. Rányomja a végét, nem elég volt. Csak nem játszák. Csak ehhez nekünk kéne vagy egy kis zenegyomnak is nyelvkedős, vagy egy szóta, vagy egy kazetta, úgy Hogy volna Nem, jó, egy néven. Szeszik Ja, już mam to nie lubię specjalnie. Igen. Például mi táncolunk szinta. Miért segít?